Jó napot kívánok! Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök minden kedves vendéget, szülőt, nagyszülőt, hozzátartozót, meghívott vendégeket. Nagy nap ez a mai nap az óvodánk életében. Nem csak a nagycsoportosaink búcsúznak, más ünneppel is össze van ez kötve, hisz egy nagyon szép napon, a falunapon történik a ballagás, a tanévzáró ünnepség. És ami még nagyon fontos és nagyon szép dolog, hogy lassan, negyed század, ahogy megnyitotta kapuit az óvodánk, 1978. szeptemberében, ami azt jelenti 25 éve már, hogy nyitva vagyunk, és szeptemberben egy nagyobb szabású ünnepséget is tervezünk, hogy ezt a napot majd megünnepeljük. És most nagyon kérek mindenkit, hogy figyelmesen és csendesen hallgassák a gyerekeinket végig. Nagyon készültek, hosszú műsorral készültek, és kérem, hogy jutalmazzák őket tapssal. Yeah.
Ticsőt benne muzsikál, szaszlagul meg minden lába, tanzla, tanzla, tanzaja. Illatos víz illik rájuk, kit húsvétkor nem locsolnak, hervadó virág lesz már holnap. Ne fuss hát el szép virágok, locsolásért csók jár három. Szárhulden a csómezőkön, el is adj már hét a tárt. Ajándékok szépen sorban, a hatalmas zsákokban, tél a póka becsempészi, a cipőkbe suttyomban. Sietős az útja nagyon, rövid már az éjszaka, belült az ablakokban, még sok üres kis csizmok. Fényes karácsonyfa alatt, gyert a csillagszóró, arandió meg alma, örömpét varázsol sok kis gyerek arcra, altatom muzsikát, dúzsol a kályha, jó munkál, boldog lesz ma minden gyerek álma.
az új év napján aranyat ezüstöt, vasat a gazdának. Kapat fel aranyból, egész szín ezüstből, egészséget vasból, mondtam tiszta szívből. Zöld a sok kis levélnek, lila a szép ibolyának, fehér minden hóvirágnak, sárga a napsugarának, piros a tulipának, már csak a háttető havas, úgy érzed kedves tavasz. Sarkigérő aranyhajjal, kék ökölcsin koszorúval, hóvirágos zöld szoknyába érkezett meg hajnaltájba. Elámultam és megálltam, így gyönyörű sosem láttam. Szólj hát ki, meg kérleltem én, hogyan toppantál így elém. Megszólalt a szépek szépen, nem bújtatott köpenyébe. Fürge szellő szárnyára vett szinket alatt fejem fölött. Vidd el a hét, nem titok már, a tavasszal találkoztál. Szedi már nyakába, fut, hát hogy ne futna, tenger sok a dolga, beköszönget minden szarkaláb csokorba, meg is hintáztatja, legyezgeti lágyan, hogy el ne tikkadjon a nagy forróságban. A virágpostásnak ő a fullajtárja, mézillatot szállít, lépes mézországba. Oh.
összehajlott az idő az egész vidéken. Tünk már elvándorolt fecske gólya régen. Ami még nálunk maradt, akármerre nézek, egy-két sárga őszi lomb, egy-két üres fészek. Nyakunkon a goromba tél, esik a hó, süvít a szél, csontá fagyott a fágad, idereg a kis madárka. De a kertben van egy ember, ki jóban van a hideggel, oda se néz hónak szélnek, nem árt a fagy a fülének. Ott áll hegykén az udvaron, egész éjjel, egész napon, fücserézget nagy jó kedve, hogy fázna, hisz hó ember. Csak úr, hegedül a dobban, cicceg a kis térre, úr, szógyan talon, tittor, rakkanakor három béka, szemük csukva, szájuk társva, hogy figyellek a nótára, dittor, diridon. Egyre csördögezik egy pata, ficánkoló vítaja, játszanak a víz alatt, talán még házuk is van, víz alatt a homokba. Kínes kevés bónattám, ott töltik az éjszakát. Reggel vígan ébrednek, elségén csértnek, szitakötő vízipók, hal reggelire valók. Később ebéd is kerül, és a fön az ég kiderül, a víz színére úsznak, úgy köszönnek a napnak. Tannap kolán a szállat, szundis mocska ágyat vadat, ágyat vadat, az a vában kicsi nyeit patakálta. Fújhat a szél szakadatlan, malangata a molpapla, jó puha fordi fészek, aludjatok kis tuskészek. Thank you.
ezen túl jó leszek, állítatom. Reggeltől estig, tetőtől talpig, csupa jó leszek. A füleimet ezen túl mindig megmosom, rendben rakom a ruhám, tiszták lesznek a körmeim. Köszönök szépen mindenkinek. Eszem csak azt, ami szép és jó, ha már jó leszek, és ezután az leszek. Nem verekszem, nem csúfolódom, nem húzom meg a lányok haját, semmit se teszek, amit nem szabad. A legjobb gyerek leszek, amely nagy leszek, mert tesz-e sok jóságot, észbe tartani azért nem tudja egy ilyen kis gyerek. Olyan óvoda a miénk, többet nem is ismerek. Vidáman is nagy örömmel játszik ott a sok kis gyerek. Van oly zsiráf is, meg maszkó, vonatkozka, hintaló. Labda ugrik, baba alszik, ennyi játék csuda jó. És ott, ami óvónéni velünk játszik egész nap, sose mondja, hagyjál békén, az én dolgom fontosabb. Apa vagy a munkába jár minden reggel jókoran, én is kellük velük megyek. Engem is vár az én kedves óvodám. Sokan járunk óvodába, sok-sok kedvű fiú, lány. Óvónéni úgy vigyázzunk, mint otthon az anykánk. Velünk játszik, velünk eszik, ha lefektet betakar, vigyázz ránk, ha sétálunk, mindenkinek jót akar. Én mit adjak, mit adtatok rá, mosolygok kedvesen, Éva nénit, én nénit a szívemből szeretem. Itt a napfény, itt a reggel, ki az ágyból szaporán. Még mosakszom, öltözködöm, tudom, vár az óvodám. Egész nap víg az élet, van sok baba kisvasút, papírhajót is csinálunk, vízen úszik, mint alud. Ott tanulunk énekelni, aztán mesét hallgatunk, amíg anyánk munkába jár, óvoda az otthonunk. És akkor a virágba, a feleségünk vette a negyedik szép virágba, majd boldogan értek, hogy meg nem hal. Yeah.
Ágyasztandos voltam, épp hogy elindultam, ágytánkát tolattam, épp hogy megszulattam. Három évet éltem, én voltam, nem éltem. Szandos múltam, nem volt semmi múltam. Száma oszlat, nem volt bennem oszlat. De most már 6 éves vagyok, és okos vagyok nagyon-nagyon. Így azt hiszem, azt akarsz, már soha-soha el nem hagyom. Egyszer régen édesanyám megfogta a kezemet, kicsit féltem, mikor az óvodába vezetett. Csodálkoztam, mennyi játék, mennyi asztal, mennyi szék. Gyorsan múlt a legelső nap, gyorsan futott el a hét. 4 év telt el, 4-szer láttuk az óvoda udvaron, hogy zöld lombok integetnek, hogy száraz ág van a fán. Hanem közben úgy megnőttünk, hogy az ágyunk kicsi már, mesesarok helyett. Holnap az iskola padja vár, meg a tábla, meg a kréta. 6 éve vár engemet, itt is jó volt, ott is jó lesz, induljunk el, gyerekek! Három éves voltam, mikor idejöttem, most a gúszuskodás bizony benne egy könnyen. Másé lesz a fogás, az én kis kedves jelen, az iskolapadban van ma az új helyen. Másé lesz a kékvilágot csésze, még a rózsás tányér, másul a kis székre. Amíg megöntözöm a nyíló virágokat, holnap az iskolában tanuláshoz látom. Búcsúzzunk el babák, morgós, mackó bácsik, holnap a betűkre leszek már kíváncsi. Fotós köténkénben nem leszek már napos, de majd megtanulom, milyen a hatos. Repülnek az évek, a hónapok, a napok, napos naptáramban fordítsunk egy lapot. De már nincs több lap a napos naptáron, ezért búcsúzzunk el karomat, ölelésre tár. Fájabb! Sosz már könnyem, és ha nem csoda, ha kicsordul a könnyem. Óvodában, nagyszobában, kicsi asztal, kicsi szédában, nagyszobnyok, kis minőink kicsiké. Élnek, jönnek, vadva nőnek, kicsi az, kicsiké. Már nagyobb a, azt a kicsi szék.
nénit köszönti ma, minden versünk kis dalunk, elbúcsúzunk, mert az ősszel iskolába indulunk. Búcsúzunk az óvodától, köszöntővel, énekkel, de amit itt megtanultunk, nem felejtjük mégsem el. Salármáztunk is egyszer-egyszer, sokoztunk is néha baj, kérjük mégis szeretettel, gondoljon ránk vissza majd. Játék volt mi nemrég, a számolás a vers, az ének tanulás, ma lett kenepi feladat, az óvodáskor elszalad. Iskolás leszek, akinek naponta pontos dolgai vannak, és én örömmel végzem boldogan. Úgy tanulok, hogy büszkedjél rám az iskola, és te is te kedves óvoda, színes játékos otthona. Kisdiákoknak kitárul egy új világ, szeptemberben Betűország megnyitja majd kapuját. Csodálatos ez az ország, gazdagsága rengeteg, mert itt bizony minden betű drága kincset rejteget. Aki egyszer megismeri mind a betűk titkait, magáénak tekintheti Betűország kincseit. Most látom csak, milyen szép színes képek a falon, virágpark egy napon, bejárték földön asztalon. Itt játszottam három évig, nőttem is velem, nőtt a szék, a baba, a labda, az autó, tanultam verset és mesét. A kilincig hallgaskodtam, most elírom könnyedén, a kicsiknek most én mondom, te is megnézz kisöcsém. Holnap már nem nevetek, nem játszom az udvaron, de három év örömével megyek tovább utamon. Édes óvónéni, el kell mostan válnunk, egy-két nap és már nem ide, iskolába járunk. Köszönünk minden jót és szépet, nem feledjük a sok kedves óvodás emléket, azokat sem, akik velünk foglalkoztak, és értünk annyi fáradtságos áldozatot hoztak. Édes óvónéni, félszívünk itt marad, mert aki jóságot vett, szeretetet arat. Bátyám több éves már, irigylem is miatta, édesanyám egyik nyáron iskolába íratta. Elsőjén ment legelőször, vígy nagy csokor világot, azt mondta, hogy meg akarja ismerni a világot. Hátán táska, benne könyvek, nem hiányzik fizessem, jó tanuló lett a bátyám, sosem volt ő ügyetlen, se baj ez év őszint. Én is első osztályba járok, megismerem, mint a bátyám, majd az egész világot. Kukottat a vadgesztenye, vége van a nyának, anyi mondja ígyre, hogy a isi bejárja, kinőttem az ovit, nagy fiúcska lettem, gecsűs iskolába, megyek szeptemberben, elsős leszek, vár az osztály, számológép, tábla, SS Péter János Pitit hív az iskolába, aranyos tanítónéni, kézen fog, ne féljek, esztendőrosa, suruban vállak én is téged. Jó a látunk, ezt a könyv,
ott találtam, kezdődik a kutatás, a csengő már csenged, a kívánó jó ügyet, hozzám idán kedves! És kaptok még tőlünk egy nagyon szép kis ballagók emlékkönyvét, amiben mindenkinek benne van a neve. Beleírtuk óvónénivel a neveteket, a legkedvesebb emléket rólatok, azt, hogy milyenek voltatok, amikor először óvodába jöttetek. És ezt most szeretném odaadni nektek. Murány Eszternek adom először, és beleírtuk a névsort is, amikor iskolába mentek, hányan mentetek. És ezt elmondanám neked, hogy csak úgy aludtál el, amikor megérkeztél óvodába, hogy a kezünket simogathattad, és csipkedhetted a kezünket. És a legkedvesebb emlékünk rólad az, amikor figyelmeztetted a fiúkat a mosdóba, mert nem álltak sorba, toppantottál a lábaddal, hogy libatolva állatok. Tessék, parancsolj! Susán Karina, amikor beérkeztél óvodába, akkor is cserpes, beszélgetős kislány voltál mindig. Nem sokat csírtál, inkább beszélgettél. A legkedvesebb emlékünk pedig rólad az, amikor mindig jókedvű vagy, mindig nevet, és amikor megnevetetted Illió Bónémet a Farsangi műsoron. Biztosan emlékszem rá a színpadon. Tessék, parancsolj! Utasi Bence, hol vagy Bence, nem láttad? Előttem vagy, azért, mert nagyon könnyen megbetegedtél, amikor még óvodába jöttél, sokat hiányoztál,
sokszor voltál beteg. És tudod, az volt a legkedvesebb emlékünk, amikor először köszöntél, mert nem szoktál köszönni, amikor megjöttél, és foglalkozásokon mindig számíthattunk rád, ügyes kisfiú voltál. Szabó Norbi, sokat csíptál, amikor óvodába kerültél, nehezen szoktad meg az óvodát, mindig anyát kerested. És a legkedvesebb emlékünk az, amikor Szilvásváradon olyan nagyon szívesen fogtad a kezünket a kiránduláson, és nagyon jó kisfiú voltál. Tessék, parancsol. Varga Henrik, te egy nagyon félénk, nyugodt, érdeklődő kisfiú voltál, amikor óvodába jöttél. És a legkedvesebb emlék rólad az, amikor a szemüvegek fölött olyan ravaszul ránk nevet, mert valamit titkolni akarsz. Tessék, parancsolj. Kényesi Tuka. Te nagyon csendes, visszahúzódó kislány voltál, akkor is, amikor óvodába kerültél. És a legkedvesebb emlékünk, azt tudod, azok a szép rajzait, amit nekünk csináltál. Köszönjük szépen, tessék. Kopi van a Zolika. Te is nagyon félénk, szótlan, visszahúzódó kisfiú voltál, amikor ide kerültél. Nem akartál velünk beszélni egyáltalán. És tudod, mi volt a legkedvesebb emlék? Most is a szememben nézel, amikor először a szemünkbe néztél, mert nem akartál a szemünkbe nézni. Köszönöm szépen, tessék! Farkas Attila, te már nagy fiú voltál, amikor hozzánk kerültél, és nagyon datos, valagos voltál. Makacsul ültél a földön, és hiába kértünk, kérleltünk föl, nem álltál semmi pénzért. Viszont nagyon kedves emlékünk rólad az, amikor a foglalkozásokon olyan ügyesen és szépen dolgoztál. Asztalos Ádám, te amikor óvodába kerültél, még beszélni sem tudtál. Emlékszem rá, hogy sírtál, nem tudtad nekem azt mondani, hogy haza szeretnék menni, és megmutattad a kezeddel, mit csináltál. Ez azt jelentette, tedd fel a sapkámat, és mutattad, hogy ott lakom, oda vigyél. Nem tudtad megmondani másképp. És a legkedvesebb emlék rólad az, amikor először kimondtad, hogy o néni. Mert csak annyit tudtál mondani, hogy onéni. Nem azt mondta, hogy onéni, hanem azt, hogy onéni. Mihály Alex, te is nagyon félünk kisfiú voltál, amikor ide kerültél, de nem szívesen jártottál senkivel, nem is beszéltél, nem is szóltál hozzánk, pedig tudtál beszélni. És a legkedvesebb emlékünk rólad az, amikor először szívesen tornáztál velünk a foglalkozáson, mert emlékszel, hogy nem akartál? Bíró Dávid, bocsánat, te egy nagyon szerény, nagyon-nagyon csendes és szófogadó kis fiú voltál, amikor az óvodába kerültél. És a legkedvesebb emlékünk rólad az, hogy mindig gyönyörűen megtanultad és elmondtad a verseket, és nagyon-nagyon segítő kis két kis fiú vagy. Farkas Teréna, hol vagy Szerina? Szembe velem. Ügyes voltál, te vigasztaltad a nővéredet. Nem a fogodat, a nővéredet. Ő többet sírt, mint te. És te vigasztaltad meg, amikor bekerültél a vodába. És a legkedvesebb emlékünk rólad az, ahogyan anyáskodtál a pici testvéreddel, Ivettel. Nagyon ügyes kislány voltál. Köszönöm, Zolika. Hol vagy, Zolika? Itt a legszélén. Amikor óvodába kerültél, nem értettük meg, hogy mit mondasz, mit akarsz mondani. Annyira nem tudtál beszélni te is, hogy nem értettük, mit akarsz. De most már ugye értjük, hogy mit mondasz. És ez a legkedvesebb emlék is, amikor a szemembe nézel, és szépen, lassan, tisztán mondod a szavakat. Tessék, parancsolj. Bíró Ádám, te minden délután megkérted Iljogó nénit, így módon, hogy kiabálj, kiabálj rabának, hogy jöjjenek értem. És tudod, mi a legkedvesebb emlék rólad? A meséid a lovaidról, ahogy meséltél a lovaidról. És Roxy, te is egy nagyon félénk kislány voltál, és mindig Koprivan a Zolikát kerested. És tudod, hogy szólítottad, amikor még bekerültél óvodába? Docci.
Hol van Dotti, mindig őt kereste. És a legkedvesebb emlékünk róla pedig az, hogy mindig nagyon fegyelmezett és nagyon szívfogadó kislány voltál. Parancsolj! Látom, megtaláltátok a játékot is. Hadd mondjam még el, várj egy kicsit, légy szíves. Hadd mondjam még el, hogy ebbe az emlékkönyvbe belefogjátok tudni majd a fényképeteket. Figyelsz? Ebbe beleteszitek majd a fényképeteket, és sok olyan dolog van benne, hogy amikor majd megtanultok írni, beírhatjátok. A mi udvarunk milyen volt, van benne vers, a névsort fölírtuk, akik iskolába mennek, beleírtuk ugye, hogy milyen voltál, mikor óvodába kerültél, mi a legkedvesebb emlék rólad, aláírták az óvónénik, és majd beleírhatjátok, hogy hogyan szólítottatok bennünket, amikor megtanultuk. Belerajzolhatjátok a jeleteket, a legjobb barátaitok jelét, és lerajzolhatjátok az emlékezetes kirándulást is. A legjobb barátod jelét is belerakhatod, és beleteheted majd a kézlenyomatodat ebbe a kis könyvecskébe. Hogyan kertészkedtünk, azt is le tudod rajzolni. Bele tudjátok írni a magasságotokat, a súlyotokat, a cipőméreteteket, hogy amikor majd nagyra nőttök, mindezt meg tudjátok nézni. Lerajzolhatjátok a farsangi jelmezeiteket, és akkor minden óvodás emléketek egy helyen lesz. És most tegyétek el szépen bele a tarisznyába, és akkor utoljára még meg Я доктор.
Szia! Köszönöm, nem főztem semmit, de biztos.